Na, hello, sziasztok, üdvözöllek titeket egy újabb, csodálatos, fantasztikus streamben, ahol egy idei új megjelenést fogunk elkezdeni. Ez nem más, mint a Banishers, The Ghost of New Eden, ami valószínűleg láttam régebben, megnéztem a 2024-ben várható videókat, de valahogy úgy akkor nem maradt meg a név, és tegnap láttam, hogy megjelent a játék, néztem, megvettem. Ugye röviden, tömören This is the story of my life, és annak, hogy ma mit fogunk játszani. Ugye Banishers, the Ghost of New Eden. Basically arról szól a story, hogy van egy szerelmes pár, akik szelleműzők. És nem akarok többet spoilerezni, mert picit tudok, mert én nézegettem videókat, és ők elutaznak Amerikába, valami volt tanítványuk, vagy mesterük, ebben most bizonytalanok meghívására, hogy van valami brutál szellem, akit ki kell űzni. Magyar feliratot még nem találtam hozzá, de mindjárt megnézem, hogy na, ez érdekes volt, mindjárt megnézem, hogy van-e magyarítás, hogy aki angolba annyira nem jártas, esetleg Banishers. Hát 99% hogy még nincs folyamatban. Az igen. Nézzük tovább. Nincs még sajnos magyarítás hozzá, bármi nem meglepő, mert tegnap jelent meg a játék. De szerintem ne is foglaljunk ezzel több teret és időt. Kezdjük el a game-et. Szóval Banishers Ghost of New Eden tegnap jelent meg, mi meg ma már toljuk, és nagyon boldog Valentin napot kívánok mindenkinek. Úgyhogy nézzük, mit lehet kihozni ebből a játékból. Belenézte egy picit, hogy fut-e, hogy fut. Szép magas grafikán. Nyilván stream megy ilyenkor. Esni szokott az FPS, de szerintem itt nem fog annyira, hogy zavaró legyen. Bekorlátoztam az FPS-t fix. Pillanat jelentet váltunk. Szóval bekorlátoztam az FPS fix 60-ra, és ilyen 110-120 körül volt szép is a játék. Meglátjuk. Elvileg ilyen God of War érzés, meg nem is tudom, az LMV-hez is hasonlítható, amivel holnap fogunk játszani, mert a mai nap az átköltözött holnapra. Úgy voltam vele, hogy ez legyen a mi Valentin napi játékunk. Azt meglátjuk, mi merre, hány óra. Jó. New game. Normál, közepes módon. Én azt szeretem, hogy tényleg középen helyezkedik el. Azt nem tudom, hogy szakadozik-e a stream. Mert nem látom, hogy lenne veszteség, de olyan fura, viszont elindult a játék. Madam, sir, the ship lies at anchor off New Eden. Oh, skót akcentus imádom. Most kötünk ki a partoknál mindjárt. Dreamed of clouds. Great long fluffy bastards. Don't Know the Game csinálta a Vampire játékot, és a úristen, amit eszembe az a játék, True Color, nem tudom, valami ilyesmi a neve. Nyilván nézem Steam-en, elkezdett zavarni, nem jut eszembe. Ingyen beklémelhető volt. Az a játék mondjuk nem tetszett, meg a Vampire-ért se voltam annyira oda. Yeah. A good day to you, my love. Úgyhogy meglátjuk. Mindjárt mondom a játék nevét. Nagyon híres játék. Hol a francban van? Welcome to America. Eljöttünk Amerikába. Ez az! Király! Charles's letter. De itt van itt. What of it?
The ghost must be uncommonly dangerous, or he would banish it himself. And we shall charge him double. I'm serious. If the Reverend needs help, this can be no A easy játékerdét is business. kaptam, elindítottam, azt a mindenit. You best be ready. I'll be careful, Master Duarte. Master Duarte. Red a csávó, Duarte a csaj. Ha, nem lett volna egyértelmű. Kicsoda? Your apprentice stands ready to serve. Come on, Atea, we need to go. I need to be. Igen, DLC-t is megvettem. Gallant to the Ami last. igazából azt hiszem egy Life to the living, bot. death to the dead. Francban. Áruházi oldal, azt mondom. Consider our lovers, Antea and Red, the greatest banishers I ever knew. Milyenek a Life to koracék? the living, we say, and death to the Itt dead. lesz. It is not so simple. Since the dawn of humanity, the dead have lingered. Life is Strange. Na Dead igen, az as az ő alive, we are complex and legnagyobb emotional címük. beings. Many and tangled are the ties that bind. Since the beginning of memory, banishers have fought to sever those ties. Death is but a trifle. It comes to us all, Haláljutalom. to haunt or be haunted. There lies the true horror. Érdekes, hogy itt elmondta, hogy a szellem... Nem I, mondta annyira Charles mélyen. Davenport, should know it. The haunting of New Eden scared me to death. New Eden Ideally, megkísértése, wish I had ez not a met my Haunted, friends hogy ez to a come szellemeknek with the a... minek mondjam... Hát... kísértés, tehát azt jelenti szó szerint, de... Ja. 1695. június If this 7-e. is June, I'd hate to see January. Kicsit hideg To van. freeze my backside off in the summertime, I'd have stayed in Scotland. Maradhatunk volna Skóciába is. London wasn't much better. London se volt Look jobb. at it. As cold as a bishop's arse. And twice as Bishop white. I don't mind saying it, I'm very disappointed. Charles wasn't lying. New Eden is cold as death. You may well be disappointed. Hát igen, a szellemek aktivitása az azért valljuk be, kivonja az energiát és így tud fagyni. Ugye az új szellemírtó filmben is ez lesz, hogy befagy New York nyáron. Mentem vele egy pár métert. Itt ezt átugrottam, csak kíváncsi voltam, hogy megy. És érdekes az irányítása is. Be at the tavern. With a hot grog. Or Egy two. jó grog. Tényleg. Ez ilyen téli piának kéne lenni, ilyen nálam is. Oké. I think I'm weary of long boring sea voyages to grim faraway lands. Elvileg. I can't remember the last time we did something else than work. After this, we should set sail somewhere warm and safe. The dead don't linger. Imádom ezt a skót akcentus, bár nagyon It's not a enyhített. bad idea. Olyan rossz ötlet. Aha. Oh, bassz meg. Have I mentioned how grim this place is? I heard you the first time, but I don't disagree. Szóval erre bukok le, meg mászok fel. Aha, W kombó. Van egy kis elemvékérzése. Nincs véletlenül nem akartam egy napon játszani őket. Ó, ez mi? I think we can get through here. Sure. Fungus, valamilyen gomba. Through the rotten, falling down house. Looks steady enough. Ha? De úgy látom, ez ilyen univerzális gomb lesz. Hát ez gyorsan eszkalálódott. Oké. Is it just me or are we not welcome here? Ez csak én Keep vagyok. going.
I'll find a way to meet up with you. Overeager apprentices. Aha, a csőmester, a srác pedig a tanítványa. I can break my way through here. Mely lehetett a breakable akadály? Az egér egy kicsit érdekes. Ez át tudok menni itt? Hamar ragadtuk. Csak mit kell itt elpusztítom? Reach New Eden Town. Ezt értem. Ah! Itt a kerítés. Butty! Lepotty! Hát csak berakok egy játékot, és folytathatjuk is. Na bazzag az ebbe azt jelezte, hogy fel van töltve. Imádom ezt az játékot. Szóval. Jó időben vagy nagyon brutális szellemjárás van. Ó, ja, hogy így ugrunk? Hát, mert az irányítás az elég érdekes. Jó, hát addig a harc nem túl bonyolult. Been all right down there. Just a sneaky wanderer. You? Same, but I managed. Are these spectres watching the road? Maybe. But are they keeping people outside town? Or are they keeping them in? Ez jó. Távol tartják az embereket ezek a szellemek a várostól, vagy bent tartják őket? Kis New Eden Town. Láttam. Leather, bőr, nagyon jó. Igen, itt lesznek még... térkép is van. Haunting Cases, Chronicles, Evolution. És nagyon fontos ebben a játékban, hogy a döntéseim befolyásolják a játék menetét. Ja, izgatta. Várom. Köztitem. I hope this letter finds you both free of other works, as we in New Eden are desperate for your help. The town has fallen prey to sneaking and malicious curse. A haunting is behind it. I am convinced of it, but our food is rot. Ja, megrott a kaja. Terjed a betegség. I cannot find the ghost. Nem találom a szellemet. I urge you to join Esther and I in New Eden as soon as you can. I don't know how much longer I can hold. Truly yours, Mr. Charles Davenport. Aha. Jaj, ne, patkányok is vannak. Mit valamit összetörtem el? Interesting. More wanderers. Behind you! Szia Csonti! Hello, hello! Mi a pálya, barátom? Hogy vagy? It's easy as falling off a box. Egyszerű, mint leesni egy dobozról. Imádom a skót parasztját. Can't tell how long these people are dead. The original settlers, perhaps. Whoever, this doesn't bode well.
új játék, tegnap jelent meg, nagyon megfogott. Arra kéne menni? Gondolom arra kéne menni, arra visszajáték. Ez az érzés, itt rögtön lesznek ilyen szellemecskék. Gyertek! Okay, attacking with your weapons fills the banish huge. When the banish huge is fuel, press L to banish your target. Ah! Time to leave for you, petty fiend. Támadásokkal töltöm föl ezt a szart, ami instantben is tud elérni, amit mondjuk még nem értek, hogy mire lesz jó, mert a karddal is gyorsan lecsapom őket. I know damp and bloody. Perhaps these words will be lost in time, but I must return them. Lehet, hogy ezek a szavak... Unalom van? Na, hát akkor... Isten hozott a streamen, gyere! Kalandozzunk együtt New Eden csodás városába. Illetve változott kicsit a streamnek a menetrendje ezen a héten, ugyanis úgy fog kinézni, ugye mutatom, a képernyőt. Szóval úgy fog kinézni, hova raktalak? Megint alul, bocsánat, csak telefonon van csak meg szerintem. Tudom, amit akartam megnyitni, gyísznyúkor. Holnap is lesz stream, csak akarok mutatni egy konkrétabb dolgot. Dumáda. Nem, eltévedtem, kávézó. Oké. Mindjárt megyünk tovább. Bocsit, bénázgatok. Szóval úgy néz ki a dolog, hogy igen. Úgyhogy készítsd magad lelkileg. Na, gyönyörű mozdulatot. Meg egy jó nagy lett. Tehát nem tudom mennyire látszik. A lényeg az itt van egyébként, hogy ez a mai nap szerda, ugye ma játsszuk a Banishers-t. Holnap lesz Hellblade és LMV. Pénteken pedig Szabin vagyok, és lehet, hogy reggel is lesz valami stream, de lesz The Quarry, egy horror, majd pedig Tarkovozunk. Tarkovnál még nem tudom, hogy kik lesznek jelen, mert Kori barátom most jelezte, hogy nagy valószínűséggel, nem nagy valószínűséggel, biztos, hogy szülinapja van, úgyhogy innen is nagyon boldog szülinapot előre is neki, de majd pénteken köszöntjük, hogy ő nem lesz be a tarkovozás, ha Verocet Kori nincs ott, akkor elég gyenge. Mert képzeld el, Csonti, ma találtam egy második Violet cardot, egy héten belül 2-t, ez olyan 30-40 millió rubel között mozog a játékban. Ó, Providence-ben vagyunk, az közel New York szintjén vagyunk, azért ott ez a júniusi fagy, ez azért érdekes, mert az új Ghostbusters streamben ugyanez lesz. Finally see the children again and the golden wheat feeds would ring with the loser. Their mother now like. Az agyuk most holtan fekszik, és én is hamarosan csatlakozom hozzá. Sidious walks the roads, valami gonosz járja az utakat, egy szörnyű szellem, New Eden meg van átkozva. Te, ki most ezt olvasod, azt mondom neked, push. Oké, értem. These people left New Eden town just a few days ago. What exactly is going on here? Oké, lootolgatni lehet itt bőven. Na, körülök, azt szeretjük. Quest and loot, quest and loot. Úgy néz ki, hogy egész hétvégén dolgozik fogok, ha minden igaz. Ó, hát az nem jó. De te hétköznap ilyenkor... Ezt már olvastuk. Azt hittem, hogy ezt felvetted, mama. Mama, hát dolgozzál már rendesen. Jaj, mi volt ez a... Jó, ezt nem lehet szétverni. Egy valami, amitől félek ebben.
volt egy egyszerű lény. Az... Na, mi történt? El akarod mesélni? Nem, szívesen meghallgatom. Hogyha van kedved megosztani. De átérzem az időst, nekem is volt, hogy azt mondtam, jó, akkor jön most haza. Mert... Bocsánat, csak még az irányítást szokom. Esetleg az FPS. Tök jól ment, most meg valami leugrott valami. Reach New Eden Town. Empty docks in a growing settlement. Never a good sign. Are the town selectments? Pillanat. Hogy valamit be akarok állítani. A videó. És a... Full quality, few distance quality, ez menjen le. Define which distance models and environment are loaded. Aha, nekem szerintem elég lesz, hogy közepes távolságra látunk el. Ott a hívott főnök azt mondja, hogy legközelebb sétálják inkább egy nagyot a környéken. Hát igen. Nem, most valamiért az FPS-em azt mondta, hogy szevasz. Patkányok. Hol visszak az egészet médiumra? Nem értem, mit csinálja ezt. Egy pillanat, valamit elfelejtettem. Mondjam terhel, na mindegy. Sajnos úgy látom, hogy... Igen. We reflex low latency on. Motion blur off, igen, és... graphics quality, az egészet lerakjuk médiumra. Megnézzük így milyen. James have been saved. Nagyon örülök neki, köszönöm. Itt valami más van. Nem a grafika miatt. Nem tudom mi van. Akkor viszont visszarakjuk. Szóval abszolút át tudom ezt érezni, hogy én is jártam, hogy jobb lett volna, vagy lehet, hogy memory leak-es az is, mint a Tarkov, ami nekem, meg a GTA. Még azt mondjuk időmben, de az is sok lesz. De nagyon szép a játék egyébként. Az a baj, hogy stream nélkül én friction. Azt mondja, ja. Hogy mondtam, hogy jó, szavasz. Ezért meg 100%-a. Szintén off. Very highly compatible mode off, az nem kell. SSD-n van, post-process quality, igen, shadow quality. Legyen a graphics quality high, mint ahogy kezdtük. The welcoming committee. Let's find the inn. Let's find Charles. It'll be good to see Charles and Esther again. Van valaki. Would you lecture on the sanctity of marriage? You have reached the location of your current objective. Your compass now indicates that you are inside an area of investigation. A pretty word for a set of shackles. Look of the inn. I'm sure folk here are just as open-minded as Charles. Keressük meg a kocsmát. Az inn, akkor most az merre van vajon? In dogs, kösz, ezt el tudtam olvasni játék, ez az igazán volt rá szükség. Ja nem, ott van, oké, erre lesz. Szia Toni barátom, hello, hello, hello. Épp mondtam Csontinak, hogy ma változott a menetrend, mert nem Hellblade meg LMV-k van, ez a játék tegnap jelent meg. És megtetszett nagyon, és megvettem, csak most az FPS-em az valamiért szarakodik. Lopunk mindent, bazd meg, nem ingyen dolgozunk. És úgy voltam vele, hogy ez az én, ezzel akarok játszani. Utána pedig holnap lesz stream, ugyanígy 7-8 körül kezdek Hellblade és LMV, pénteken meg Query és Tarkov. Pénteken meg korábban kezdek, meg pénteken szabadságon vagyok.
I'm the help. She's the boss. You're not Charles. Én vagyok a segítség, ő a főnök. My Te name nem is csinálsz, hogy... Antea Duarte. Antea This is my Duarte. partner, Red McWraith. Good day to you, sirs, madam. Now, where's Charles? Hol van Charles? Minister Davenport said help was on its way. I Davenport. Fairfax. Mi is a Good miniszter? day. Tonik barátom, hogy telt a hét? This here Eddie. is thick-skinned Newsmith. We're the selectmen. What's left of us? Hú, Why is Charles not here? miért nincs itt Charles? Meghalt szerintem. We're sorry for your loss. Pillanat, valamit még el akarok nézni, ez most jutott eszembe. Meg vagy? Hát ez nem sok. Tehát ez a... Meg vagy az mit jelent? Jól vagy meg? Meg vagy éppen? Vagy bármi? Hellblade. Az miért van? Miért Windows dönti el? És hol van ez a Banisher? Nem tudom hol van. Miért nincs itt? Szokásos unalmas hétköznapok. De miért unalmasak a hétköznapjaid, barátom? Hát annyi jó dolog történhet. Ó, minden nem találja. Most nem szarakodok a beállításokkal. We'll do what we can for his widow. The Reverend is dead. Meghalt a szerzetes. How? A terrible tragedy. Though our Szóval faith leverenc. sustains us, we are still very much in shock. Our shock at Reverend Davenport's Nem killing is szerzetes, so great that we hanem must ő... sit here in comfort, Nem losing is a papa precious jó szó. time. As governor of the colony of New Eden, it is my responsibility. Ő a Look at us, polgármester. sat here waiting to meet the Kormányzó. same fate. We could all be miles away by now. Évfődekre kéne lennünk. You lot do what you want. I intend living. Azt csináltak, amit akartak. Én szándékozom életben maradni. Esteemed select woman can be brusque. Forgive her. And rest assured that her aptitudes far outweigh her manners. Or lack thereof. Her point still stands, Fairfax. Sitting here, doing nothing, we are as lambs to the slaughter. The Banishers Imádom a are skót here. akcentus, With gyerekek. their expertise we may yet prevail. Then I shall leave you in your expertise in ghosts and devils to find out. Szóval My lesz a héten expertise in stream blood and bőven, battle is of úgyhogy little use. föleggyétek. Ja, Mistress Duarte, csatlakozzatok. Felkel is dolgozok, hazaérek, szórakozok, alszok, aztán újra ez a sorozat. Egy ördögi kör. Igen, the other side of the street. igen, ezzel egyetértek, hogy ez egy ördögi kör. És meg kell szakítani valahogy. És hogy szoktál szórakozni, Tony? Mi szórakoztat téged? I'll stay. Our company has suffered terribly. But we are worth saving. De megérjük, hogy megmentsenek. Now that you are here, save it we shall. Please, accept my sincerest condolences for the loss of your friend. Fogyjátok őszinte We részét feel a the loss barátotok of our minister elvesztésért. so very keenly. Charles Davenport was a man of great knowledge and devotion, the pride indeed of New Eden. It discommodes me greatly to remember how we Most, hogy found his meghalt a body pap in barátunk, search. aki ide hívott minket. Indeed, it distresses me yet further to tell you that we don't kormányzó know adja a what melót. tragically cost him his life. Kár, nem tudok annyira angolul, hogy azt érezzem. Ó, what do you think happened? Could you physicians not save him? Mit gondolsz, mi történt? Vagy kell kiválasztani? Hello? What do you think happened? I could guess, to little use. Fontos a It is játékban, evident, however, hogy a that döntéseim Charles's befolyásolják a unexpected death is játékot. linked to his investigation of the curse. In the minister's absence, I try, in all humility, to protect us all, body and soul, from our ongoing peril. You see, in my youth,
I too was something of a demonologist. Rather a good one, if I say Ó, so is myself. démonológus volt. We're not demonologists, and neither was Charles. Is his widow Esther taking visitors? Nem azok vagyunk, Though Charles no az volt. Davenport is at home and does not much venture out. Their house overlooks the dock. I offered Charles a home with a view across a pretty meadow, but he refused. He preferred the village life. Speak to her, if she'll see you. But she knows no more than we do about how her husband died. About the curse weighs down so empty. You study. Aha. You're a demonologist, you say? I am that, like my father was before me. Egész család Faith démonológus and volt. science are our twin compasses. Hit és tudomány, ami iker iránytűjünk. Micsoda szöveg. Nekem hogy telt a hét? Köszönöm a kérdést. Kivettem ugye a pénteket, amit mondtam. They have told me that Reverend Davenport was better placed than I to solve our problem. Hétfő az úgy elment, kedd az egész jó volt, jöttem haza, apukámnak volt szülinapja, elmentem hozzájuk, megköszöntöttem, utána tarkovoztam, kicsit nagyon szarul ment, aztán ma korán eljöttem, tarkovoztam kicsit, találtam még egy Violet kártyád. Breakwork all around. Angol tanácsos rajta ő, csak jobban esetben több év magyarul is ötévesen beszéltem. Tony, nem kell ezt versenynek venni, amikor ott vagy, hogy mehet, akkor mehet. About the curse. Az mondjuk érdekel, mit tudsz az átokról. What can you tell me about the curse? I can tell you that it has been our misery for many long months now. And I can tell ezek a you játékok that it erre jók, worsens by the increments. hogy én például így tanultam meg angolul. Nyilván olyan szavakat és mondatokat használnak, amik néha így elgondolkodom, mire gondolhat. Az időjárás a legrosszabb része. A véget nem érő tél csapdába ejt mindannyiunkat. Hát igen. What did Charles know? Jobban érdekel, hogy Charles mit tudott, mint hogy te mit gondolsz. What had he learned? Tragically, I had not yet had the opportunity to discuss this investigation, and his passing now excludes the possibility. Our late friend Charles faced a Herculean task and acquitted himself with honor. You will have to do far better than that, I'm afraid. Our contract stands. If you'll have it, szerződésünk áll. our contract stands. Ha megvan, nálad van, akkor áll. All right. Charlesért. For Charles. Charlesért. Hát tudjuk, miért én üres, megdöglöttek, meg elmenekültem. Of those who did not die, we are Akik the nem few meghaltak. who stayed. Though our motivations may differ, Még a kevés, akik all maradtunk. who remain have shown extraordinary faith and courage in the face of our adversity. Hova mentek? Those who left, where did they go? Boston, outlying settlements, anywhere, everywhere. Akárhova, As you bárhova. have heard, the weather has likely closed the roads. Some believe the path through the dark woods offers salvation. Pár, úgy gondolják, hát még a sötét erdőn ez megváltást okoz. We must stand our ground. Úgy gondolom, itt kell maradnunk a földünkön. Will they return when the curse is lifted? Én is kerestem magyarítást, mielőtt elindítottam a játékot, de még nincs hozzá sem. Tegnap jelent meg, mert az LMV-hez mindenhez, amivel játszom, már van magyarítás, pont az, hogy aki még nincs olyan szinten angolul, vagy egyáltalán nem tud angolul, vagy csak nem akar figyelni arra, hogy mit mondanak angolul, is értse a játékot, mert én azért, amikor játszom, figyelem a chatet, akkor már nem biztos, hogy úgy fordítom. Tehát visszanéztem pár streamet LMV-ből, és emlékszem pontosan, hogy én arra gondoltam, hogy kimondom azokat a mondatokat, amiket nem mondok, és így némán nézek, és mondom, mi a franc?
Szóval abszolút, amint lesz az a magyarítást, töltöm és rakom föl. I fervently hope so. They have homes here, but we sent the children away some time ago, and many could not live with their absence. A If we do gyerekeket not resolve elküldték. this situation quickly, the community of New Eden shall be broken, perhaps forever. Ha nem oldjuk meg gyorsan, akkor New Eden polgárai, hát... hogy balgomba is tudtam volna. What can you tell me about the curse? I can tell you that it has been our misery for many long months now, and I can tell you that it worstens by the increment. First, there was pestilence and disease. Szóval voltak a betegségek és a fertőzések, a rémám, Came madness. a megőrülés, In the end came death. aztán a halál, Death remains. és a halál maradt. But in all honesty, I think the weather is the worst part. This never-ending wind. Mennyire életképesek? Ó, nagyon jók a magyarítások. Vannak oldalak. Már látunk egy képet. Igen. És nyitok egy böngészőt. Van egy oldal ez. Hogy ismered-e? Jó hülye vagyok. Magyarítások portál. Ezt az oldalt javaslom. Itt találsz nagyon sok jó magyarítást, illetve van egy gépfordítások, ami gyorsabban ki szokta adni, mert ott berakják DeepL-be is annyi. Gépi magyarítások, tessék, itt is van. Gépmonster, ez meg a másik oldal. Itt lehet még találni jó magyarításokat. Itt vannak néha problémák, vagy nem is néztem Banishert. Hát, ha van, akkor gyors lesz. Nézd meg. Az igen. 2 megabyte. Látsz, hogy rún. Összesítsük, hogy gyors. Imádtak, nagyon gyorsak, nagyon jók vagytok, csak így tovább, vagy és akkor évekig várni. Hát igen, mert ott fordítanak, nem DeepL-en. Megnézzük, gyerekek, akkor működik-e a magyarítás. Egy másodperc, mert kilépünk a játékból. Yes. Akkor ezt gyors le is töltöm. Mentés másként. D meghajtó. Fordítás. Le is jött. Ilyen is nézzük. D meghajtó. Fordítás. Ezt kimásoljuk. És általában van egy... Olvasd el. Na nézzük meg, hogy hol kell másolni. Nevű fájl másodban is a Ghost of New Eden NVD Content Packs mappába. Jó, megnyitjuk a Steam-et. Könyvtár. Megkeressük a Banishers-t. Tulajdonságok. Nem? Telepített fájlok, böngészés. Nagyon jó. Nem böngészés. Jaj, bocsánat, ezt sokszor játszom, 1000-szer megnyitom, és hova kell másolni? Ghost of New Eden, NVD. Na, én itt nem látok itt, hogy packs. Mint hogy csomagok. Ja, content. Packs. Ide be kell elvileg másolni, és jók is vagyunk. És ez úgy működik, hogy fogják, kiszedik a fájlokat egy interfésszel, ennyi, bemásolom és kész. És ilyentől tudni fogja, hogy van magyar csomag. Nem, a DeepL az egy olyan, mint a Google Translate, nem olyan. A DeepL az egy AI, egy nyelvi adatbázis, ami szinte tökéletesen beszél, de ezt úgy képzeld el, hogy MOL szintű cégeknél, tehát nem a benzinkútán, a nagy MOL-nál használják hivatalos anyagok fordítására. Igen, mappában ezt ide találhatnak gépi tartalmat, félféle helyesírási hibákat. Köszönjük szépen a munkát, indítsuk a játékot újra, képernyőt váltunk. Mindjárt indul a játék.
Megnézzük. Hallom, hogy vannak gépfordítások, és nem tudtam, hogy... Nem tudtam, hogyan, vagy nem tudtad, hogy, és mi nem folytattad a mondatot, most ez félreérthető. Igen, ez abszolút gépi fordítás, mesterséges intelligencia, és szerintem remek munkát végez sokszor. Nyilván lektorálni ezt is kell. Hát, hogy kellett volna egy GPU update-et is tolni. Na mindegy, majd most már lassan szednek ki az új verziót. Jaue. Hát nézem majd, hogy mi van most, mert minden, hogy vissza tudjak állni, mert tarkóba kell az FPS. Másról meg igazából szarom. Nyomja meg bármelyik billentyűt az indításhoz. Tessék, srácok, itt is van, magyarul toljuk. Folytatás. Annyi, kiszedik a nyelvi fájlt. Ó, ennyire visszadobott? Hú, irány a fogadó. Akkor ezt a részt előről kezdjük, de így akkor remélem, aki még angolul... Charlie, we're here. Your prayers are answered. Pour us a drink. Finally. Banisher, please come in. As it is cold, your serving woman may sit while we talk. Szolgalányod. She's the boss. Jöjjük a segítségül fel. Charles. És te nem Charles vagy, ez kurva jó az a szöveg. My name is Antea Duarte. This is my partner, Red McWraith. Good day to you, sirs, madam. Now, where's Charles? Minister Davenport said help was on its way. Nem miniszter. Cheap digging, Fairfax. Pap. Good day. Pennington, captain of the train band. This here is Thick-Skinned Newsmith. We're the selectmen. What's left of us? Tanácsos. Why is Charles not here? We're sorry for your loss. We'll do what we can for his Lelkész. Ezt nem jutott a szó. A miniszter az a lelkész. A terrible tragedy. Though our faith sustains us, we are still very much in shock. Our shock at Reverend Davenport's killing is so great that we must sit here in comfort, losing precious time. As governor of the colony of New Eden, it is my responsibility. Look at us, sat here waiting to meet the same fate. We could all be miles away by now. You lot do what you want. I intend living. Ez zseni ez a csaj. Ő a kedvencem eddig. The esteemed select woman can be brusque. Forgive her. And rest assured that her aptitudes far outweigh her manners. Or lack thereof. Her point still stands, Fairfax. Sitting here, doing nothing. Doing nothing? Na ez a skót. Surely with their expertise we may yet prevail. Kitiltók? Then I shall leave you and your expertise in ghosts and devils to find out. My expertise in blood and battle is of little use. Mistress Duarte, if I can be of service, yous may visit me at home. On the other side of the street, as it were. Utca túloldalán Well, lakik, Governor, érte. shall you leave or shall you stay? Should I go or should I stay? Our company has suffered terribly. Társaságunkat itt a városra gondolt. And now that you are here, save it we shall. Na most ott tegeződik. Accept my sincerest condolences for the loss of your friend. We feel the loss of our minister so very keenly. Charles Davenport. Angolul, magyar felirattal szerettem a többséget, van olyan, aminek nagyon jó a szinkronja, de általában nekem kell a felirat, tehát értem a filmeket, én azt mondom, hogy értem is Londonban, meg sokat kopott az angolom, hogy most nem használom egy jó ideje, tehát hogyha egy pár hónapig nem használom, akkor úgy... És nem tudjuk, hogy mi került ilyen tragikusan az életébe. Mit gondolsz, mi történt? Menjünk most akkor ezen a vonalon. Could your physicians not save him? Would that we had a physician left.
but it would have made no difference. Az Charles valóságban. was dead when we found him, and we do not know how or why. One or two among our company have knowledge of the physic. Purples, they said, rupture, strangery, or sadness. Guesses, all. As a man of science in New Eden, I stand alone. You see, in my youth, I too was something of a demonologist. Rather a good one, if I say so myself. We're not demonologists, and neither was Charles. Is his widow Esther taking visitors? The widow Davenport is at home and does not much venture out. Their house overlooks the dock. I offered Charles a home with a view across a pretty meadow, but he refused. He preferred the village life. Speak to her, if she'll see you. But she knows no more than we do about how her husband died. Miért üres a város? Demológiát tanulsz? You're a demonologist, you say? I am that, like my father Yeah. was before me. Faith and science. Tényleg? are our Na, two hol voltál Böller compasses Fesztiválon? Jó to a volt? deeper Mesélj róla. understanding of the secrets Szeretem of a God's great Böllerten and remékeket, kolbász, hurka, and those de who éhes threaten lettem. it. Ja igen, a mai stream az nem lesz olyan Told you about the curse. brutál hosszú. They have told me. Holnap 4-kor kell kelnem. They have told me Kapunál that papi. Reverend Davenport Különböző was szemben. better placed than I to akkor solve our problem, which is why you're here. We Kakucs, agreed mi a település neve? it. I shall stand for the Kakucs. company. Ja, I ja, ja. said, as the moral authority, the anchor, and the rock. As Charles and his banishers. Ja, most már Károly lett a csász, oké. És munka mindenütt, talán sért jövünk. Heroic work all round. Kakucs, az, Indeed it is, igen, madam. Kakucs ring. Indeed it is. But we do it all the same. Because we must. Aye. Because we must. És jól érezted magad? Miért üres a város? What can you tell me about the curse? I can tell you that it has been our misery for many long months now. And I can tell you that it worsens by the increment. First, there was pestilence and disease. De persze lesz ez a pestis, hülye vagyok. Then came madness. In Hú, the ez end nagyon came Lovecrafty. death, and death remains. Death But in all remains. honesty, I think the weather is the worst part. This never-ending winter hangs heavy on us all. Worse yet, it traps us here. Hoppá. Mi okozta? Mit tud? Charles. Most már nem Károly, most már What do you Charles. think caused the curse? In my humble opinion, I'll point to the obvious. The abyss disgorges its spawn upon New Eden, bent on making God's poor creatures suffer. As to the nature of the demon, Nyugodtan menj oda köszönni, hát hűs ember, meg jó our fej. late friend Charles faced a Herculean task. Oda köszönsz, and meg acquitted hello, szia. himself with honor. You will have to do far Bemutatkozol, better kezed than fogsz that, vele, I'm az, afraid. ha látod, Our hogy mit contract tudom én, stands. szeretne magával lenni, If akkor you'll have magával it, van. yes. Our És te ott contract laksz? stands Tony a közelbe? for Charles. All right. For Charles. Miért üres a város? Az engem nem érdekel, elmentek, de... What can you tell me about the curse? I can tell you that it has been our first. There was, but in all honesty, What do you think caused... in my humble opinion, as to our late friend Charles faced a Herculean task and acquitted himself with honor. Our contract stands. If you'll have it for Charles. All right. Úgy látom, akkor Why is tudunk town so visszamenni. empty? Kócsa? Of those who did Az not közel van. die, we are Idegebb the időszakban few vágytam, who most a stayed. forradból vittem Our egyet. motivations Itt may a for- differ. All forradból have megütött. shown extraordinary faith and courage. Kire baszki, én se ittem forralt bort idén télen. Hova mentek? Those who left, where did they go? Boston, outlying settlements. Anywhere, everywhere. Although, as you may have heard, the weather has likely closed the roads.
Some believe the path through the dark woods offers salvation. Nagyon jó, I Diplo. do not. I believe we must stand our ground. Will they return when the curse is lifted? I fervently hope so. They have homes here, but we sent the children away some time ago, and many could not live with Szia, their absence. Savrián! Hello, If hello, we do not kedvenc resolve this Carterem. Hogy vagy, situation hogy vagy? quickly, the community of New Eden shall be broken. Kit kell előni? A szellemeket. Ma összes szellemet kiűzzük. Kézműves technológiám. Nem mondjuk meg gyorsan a helyzetet, új éden közösen meg fog törni, talán örökre. Kezd rájönni a Diplo, hogy mi lenne a szöveg. Oké. Viszlát. Thank you. We have what we need. Then I wish you success. Hogy vagy, Carterem? My Zuglad barátom. is prepared for you in the old schoolhouse. I'll be here if you need me. Jó. Nézzünk körül, mit lehet ellootolni. Nekem csak a lootot erőt és mindent legyőző hatalmat. Itt semmit. Még jövő hét hétfőn képzeljétek, Róci barátomon Baldur's Gate egyezni fogunk. Jó, hát ezt nem tudjuk kinyitni, itt viszont van valami doboz, azt jó megnézzük. 8 darab pénz. Hát jó. Szétlootoltuk magunkat szerintem. Szellent, ilyen. Imádom a szellenteket kiűzni. Találkozz este Devonporttal a házban. Jó. Amiről jutunk, hogy egy rétmenet van egy faluban. Damn it, Charles. Those are cursed sea storms. If only we'd been here earlier. No. But as Charles would say, another day. Az a szlent az a ház, ahol néztem is az ablakban, hogy valaki el. These people are idiots if they believe prayer will save them. Oké, ez is egy vélemény, amit én választottam nyilván, de engem ezt tetszett a legjobban. Csokolom, Ági van? Antea, Red. Ugye? Ilyen falu, amikor megszállja a szellem. Június van és ilyen téli hideg. Never ending winter. Come in. Jaj. Szomjúságom útva. Most már szép baszni pár szellem. Slept for fear you would not come. Én attól félnék, hogy megdöglök a szellemek miatt, meg sok minden mástól. Would God even allow me to drag you into these dark times? Most látom feliratot is hozzá Savrián, not alone hogy now. így bízom benne, mindenki tudja élvezni a game-et. I'm so sorry we didn't get here on time. Truly. Például az egész falut a francba, akkor nem marad. Charles Ugye? kept saying it. Megoldások vannak? Have faith. They will come. Mindenre van megoldásunk. A Carter temetkezési és fuvarozási és építkezési vállalat. Poor Charles. Just one more victim of the curse of New Eden. You know how he is. Was. Restless. Impatient. It's not that he gave up on you, his friends, but that he could wait no more. Ezért meghalt. I believe he tried to lift the curse. I too have questions, but I have no answers. Nor do I now have a husband. Mindig legyen válaszotok, vagy elhagy a fértek. Ez a legjobb kérdés. Is there anything we should know about? Lord, deliver me, for I cannot endure this. I cannot endure it, and Charles does not deserve it. A kérdésre válaszol. Call Esther. Please. I have felt Charles present about the house. His ghost lingers. He needs help. If he's here, I promise I will know no rest until he has his. You can count on us.
Hát még ő meg nem nyugszik. Ezt akartam mondani, csak hülye volt a fordítás. Take what you need. Thank you, Esther. Köszönjük, Ester. What can you tell me about the esteemed Governor Haskell? Fairfax Haskell is well read and educated, but at times his back can be too stiff. He shares Charles's interest in meg the kell unknown, mocírozni. but his passion seems less than practical. He's an academic. Still, good to know our patron has some understanding of our work. We met the captain too, along with the huntress, Thickskin. Do you know them? Vastagbőr vadász kisasszony. Smith's manner a little frightening, but I think she has a good heart. A fine hunter by all accounts. Captain Pennington comes with a reputation for soldiering. He comports himself with a wry dignity, but I suspect that beneath it all, he's just Sad. Charles thought so too. There are wounds beneath Saul Pennington's armor, he said, that time and God have not yet healed. Értem. How were things, you know, before all this? Before the curse? Igen. It was a busy and exciting time. Charles immersed himself in the community here. He had a hand in everything. The Minden people nőbe came to benne rely volt a on keze. him. Agam mondom, minden ügybe. I'm sure they look to someone else now, but I can't imagine it's the same. Viszlát. We'll take a look around, if that's all right. Utolnánk egy kicsit. Aranyan merre találom? Ott egy óra, ami villogott. Hát ez engem May I nagyon... be of any help? Nem Stay óra. put. We'll find the way. Új skót dalam G. Durban Harry Purcell-tól. Értem. Purcell. Could you find nothing better? Hallott az első... These days I lack the heart. Na to ez play. vajon mi akar egy Can't célzás? believe you Tartalom, ez brought your fontos. pianoforte to New England. It cost a fortune. But you cannot part a pianist from their beloved keys. Erről nem maradtam, most miatt a követ kéne csinálni. Szóval Oida. Oké. Ez az irányítás, mi nagyon fura. Drága Charles, milyen örömmel olvasom szavaidat. Örülös tudni, hogy ön és szeretett Eszterrel jól vannak. Eszter. Ez lett az Eszterből. Kapcsolatban léptem londoni testvéreinkkel, de sajnos nem találunk semmit az archívumban, ami megfelelően az új életemben tapasztalos megírásának a listát. Ikor, az mi a faszom? Eleanor Combs. Eleanor. Köszönjük I didn't szépen, know kedves. Eleanor and Charles were still in touch. The St. Paul Brotherhood is a tie Mit that tudsz binds. te? Nő. Charles was so eager to continue his research here in New Ja, England. amíg beszél, nem tudom csinálni. If only we had known what would befall us. Köszi Have szépen. you received other visitors? Most dare not leave their homes. Csak dugni Although jöttek. Mr. Bachelor came to see me. That was nice of him. Nagyon kedves út tőle. Aha. De rendes szomszédén van. Majd Eszternek. Eszti! Szóval az intervallumban, vagy tanulni az eolis skáláról. Tudom, egy plusz a game. Ellenőriztem. Nem akarok vele beszélgetni. Ó, itt vannak iratok. Itt is csak meg az ínyemnek olyan édesség, amit nem lehet megunni. Nagyon Valentin napos. Végre együtt leszünk, és együtt leszünk. Örökkön, örökké, amíg sok év múlva el nem jön az a nap, amikor megörökszünk, és végre a halál elválaszt minket.
És végre. Szóval végre. Jaj. Végül, te szerencsétlen. Végre elválaszta a halál. Szia, Voodoo. Olvasom a gyönyörű szerelmes verset, levelet, és végre a halál elválaszt minket, és meghalt szerencsétlen, én most boldog. Hát ez kurva jó. Ez az szabadulj ingyen kártya. Jaj, mert csak a halál oltatja ki köztünk lévő szerelmet. Oké, ez megtörtént, és biztos vagy benne, hogy még a halál sem tudja megszüntetni az irántad érzett gyengétséget. Istenem, de jót rögtem. Azt akarom, hogy minden tökéletes legyen a házasságunkba. Hülyeség. Érte kívánjunk, ezt meg is fogom tenni, hogy a tökéletességet sose érjük el. Minden nap írni fog neked egészen addig az áldott pénz, amikor végre levethetem a levelek súlyát, és minden nap személyesen elmondhatom neked, mit érzek irántad. Gondolok rád, szeretettel örökké. Károly, ő Charles. Megkülhani. Ennyi. Ingyen megy a szedőre. Kéri, hogy vidd ki a szedőre. Édes Eszterem, el sem tudom mondani, hogy mennyire vágyom haza. Ez a munka, a misztikus kód felföldön izgalmas, ezzel nem vitatkozhatok, de hiányzik az otthonunk édessége. Oké, a melegét használtam volna, tudom azonban, hogy egy néhány hónap, amíg még hátra van, távol a szerető karajtól, hogy hasznomra lesz. Tapasztalat révén gyarapítanak van tudásod. Teszem, hogy megvédjelek bennetek azoktól a sötét világoktól, amelyek körülöttünk kavarognak. A ti szeretetetek és bizalmatok, bizalmatok, nem tudok olvasni, az, ami engem ezekbe a titokzatos sáncokba taszít, ami arra ösztönöz, hogy a legjobbat hozzam ki magamból. Értetek, teszem ezt, mert amikor látom a büszkeséget a szemetekben, akkor tudom, milyen szerepet játszom ezen a földön. Fontosság, tudod? Értem. Erősebb lehetek. Tudom, hogy bármire képes vagyok. Nem vagy, ez kiderült. Amíg te azzal a szikrával nézel rám, ami csak a tiéd. Károly. Jobbá, rossz gomb. Eszter, nagyon szikrás a szemed, azt néztük. Itt van Red, itt volt valahol a lépcső, nagyon jó. Megkeresünk Károly dolgozószobáját. Charles is still here and Esther is completely distraught. She lost him, and now he's back, a ghastly figure. It must be unbearable. Nem menj arrébb. Remember when he started to wear these to look wiser and older? Rizsporos paróka. Nézzük, mit tud ez a könyv. Tárolók egy könyvcsál személyes gyűjteményből. Portalitium Fidei. Alfonso de Spina által. Alfonso Picsa által. Hoppá, ne menjél tovább. Formicarius. Johannes Nieder. Ez csodálatos. Összes ilyen... Na, Esternek küldtünk újra. Ez az onnan senki, a tudom pedig kevesen tudják, hogy miniszterként, lelkészként jöttem Új-Denbe, hogy a Szentpálstól a testvériség nevében kutatást folytassak az új világban. És micsoda furcsaságokat találtam. Vannak itt szellemek. Igen, öregek és számtalanok, de csendesek. Soha nem fogom hangosan kimondani a szót, de gyanítom, hogy boszorkányok vannak itt. Hoppá! És találok egyet, nagyon szeretném megkérdezni a történetét. Azt hittem elégetni. De nagyon szeretném fölgyújtani. Ez a hobbi. Döntöttem. Balthazar Hans. Okult könyvcsár személyes gyűjtő. Aha, Balthazar könyve, az menő. Itt van egy térkép. Tudok csinálni ezzel a térképpel? Nem? Oké, köszönöm. I can still picture him crafting your very first Bane ring. You sound much more fond of the moment now than you were back then. Bit green for an actual haunting, you said. You were. Still, you did all right. Értem.
Mi is volt a fordítás a Banishernek? Kiűzők. Honnan jönnek a rémálmok? Részletek megnyitása. Emlékszem, mestereim tanításra. Isten áldja meg a lelküket, a fenyegető ismeretben szemben, amikor a köznapi jutatásra már nagyon egy helyzet megy, egy bős emberemből becsap. Hogy ezért lesznek fontosak a zenék meg dolgok. Mert hogy... Ezt néztük? Ezüst bros, amely Charles Davenport szokott üsse, és amelynek egy érlegzetes háromkorú kard van a gravír. Kard? Charles always wore this brooch. This thing's untouched. Nothing's moved. Milyen fasz? Hogy kerültem át abba a szobába? That's from the set he taught me with. I'd know it anywhere. Did he keep it to remind him of his favorite? Or to remind him that he had yet to beat me. A két jó számok összeadása, ez nem bosszorkányság. Hát, akkor még azok. Álmomban jön hozzá. Ez nagyon Lovecrafti kezd lenni. Firkált bibliai versek. A híres firkált Charles's versek. notes mention Job, chapter 7, verses 13 to 15. I'll look for that reference. Mikor mentem át ebbe a szobába? Red, you dropped something. Valamit elejtettél, Red. Drága húgom, Charles meghalt. Nem tudom megkülönböztetni a jobb és bal oldalát, nem tudom megmondani, hogy melyik nap van, az sem, hogy Charles mikor ment el, a világom összeomlott. Sem történt úgy, ahogy kellett volna, nem tudtam részt venni a temetésen, milyen szégyen, hogy mennyire cserben hagytam a drága férjemet. Egyszerűen nem volt erőm elhagyni a házat és elgyalogolni arra a helyre, hogy Charles meghalt, bla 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 bla, uram, könyörülj rajtunk, jó. Esther couldn't attend Charles's burial. Antal és ekkor vidám és művelet jó barátnője, most egy fiatal özvegyasszony, aki elvesztette a horgonyát. Horgony nélkül sodródik a gyásztengeri. Célzás. Te meglátta a félre szemét, hogy elszózolja ezt eljön, milyen megrendült. Nem tudom, melyikre kéne kattintani. Ez gyanús a sárga. Kikötés. Értsd meg, miért maradt Charles. Károly. Nem tudom, mit csinálok. Veszed Charles üzenetét. Mit kell csinálni? Követett. Kísértő esetek. Poor woman. That's terrible for her. Miért csomó cucc? Esther never got to say farewell to Charles. I could have made him manifest. Maybe, but there has to be more to it. Got enough books, Charles? See, the piano's not the only thing you paid a pretty penny to ship. Skóciába kellett hozni. Íme a gyermekek az úr öröksége, és az enyém gyümölcs az ő jutalma. A Zsoltár 127.3. Aha, tök értem. Te mi vagy? 3 csepp lavendula olaj, kamilla infúzióban alvás előtt, wintergreen, hogy naponta 3-szor dőzsből tenyerek között a fülek mögött, tovább is fennáll, használjon citrombalzsamot. Aha. Népi. Néztem azt a... Mi az a drága húgom? Anyádat? Valami könyv. Remember how they used to argue about books we hadn't read? Like we weren't there? Oh, you actually listened. Klasszikus Simpsons. Don't always let my mind wander. Mit bozorgány! Azaz. Jó kis Simpson család, de rég néztem.
Ez a bros. De hogy a faszba került ebbe a szobába az előbb? Van volt, mint hogy átmentem volna a falon. Faith always was his beacon in the darkness. In people as much as in God. Kurva sokan nyom, ezt írták, hogy ez... Még hagyják a játékba. Kísértő esetek. Követett. Mert az úttartókat megpizsony sok rossz újját vedd, és antól végül elért. Vedd fel Charles üzenetét. Nem értem, mit kell csinálni. Az biztos, hogy nyomozni kell. Amit szerintem csinálok is ezerrel. Jó, látom, ezt átnéztük. Ezt a szobát átnéztük. Nincs semmi. Na. Drága baráti. Jaj, bazd meg. Ó, itt mi van egy csomó minden. How pleasant to see these old familiar things from your house in London. That porcelain saw many a dinner-turned lecture with Charles. I miss him so. So do we, Esther. Édes, aztán nem voltam tőle, és is voltál. Támogass, és mi is annyira sem, hogy elhoztak erre a gyötrelmes. Jó. Charles majd bocsánatot kér. Nézzük. Ó, itt is van a dolgok. Ó, ezt szerintem már néztem. Ez pedig ahogy hívják lesz a Purcell-nek a Game Mall akármilyen. This is Charles's. Esther, you know we can help you sort through things around the house. I don't know that I'm ready for that. But I'll keep it in mind. Te mivel is foglalkozol, hogyha nem indiszkrét a kérdés? Aha, nem tudom bevenni. Rossz gomb. Esther, I'm sorry to trouble you once more. How may I help? With all that's happened, how are you bearing up? This all feels so unreal. Just one more Ó, nightmare. valami szembe jutott beállításoknál. Függőleges szinkronizás a oldalon, vagy ki? Hát ez csodálatos. From which I cannot wake. It seems so now, but that will change. Ja, lekült. Hát igen. Was there something I should have done differently? Did I fail him? Did I fail Charles? Károly. None of this is your fault. Károly I do not want halott. to believe he is gone. He cannot be gone. Szerintem a I do csaj not tartja permit him itt. to be gone. You're in pain, and that might have brought him back. Maybe he lingers because you suffer. We'll do what we can to ease your pain. And we'll do what we can for Charles. Aztán rá van a We'll keep problém. looking around, if that's all right. I'll be here if you need me. Most már nagyon megcsapnék egy szellemet. Várjál, itt van valami. 1 méter. Fel kell menni. Oké. Fönt lesz valami nyom. Most mit kell csinálnom? Ezzel mit tudok én csinálni? És idegykor igen.
Császol, sokat nem tudtunk meg. Elvileg itt. Ó! Az meg ez a hang. Administratív dolgokat csinál a közútnál, nyáron meg mellé nem súzzák a portát. No, az érdekesen hangzik. Igetel vagy egy kézzel. Rémálom, víziók, előrejelzés, hogy valaki áll emögött. Ki az igazi célpont, és mi okozza ezt a tükkitörést? Az avas már nem, ez igazából depresszió leírás, amit ez itt érez. These notes are erratic ramblings. Charles was worried about the curse plaguing the settlers' dreams. How malicious is this curse tormenting people? Ha, már császó is van. Csász aggódda, amiatt, hogy a fenyegető szellem milyen hatása van a telepesek álmaira. Aha. People in their beds. Charles's ghost might give us answers. We should investigate the cemetery where he was found. Persze, hogy a temetőbe kell mennünk. Hát hova máshova kéne menni? Hát jó. Akkor lesz csata. Ja, Eszter, mentünk a temetőbe, kiessük a férjet hulláját. Igen. We need to investigate the cemetery. What will you do for my Charles? Csak aztán az én Károlyom miatt. Károly! If he's present, we'll find him. Then we'll ask him what he wants us to do. Harddal kérdezzük Must meg. I see him too? First, let's find out what happened. After that, we'll see. Best get started. Time may be against us. Time may be against us. Maradj, Eszter. Megnézzük, Károly ott vannak. I doubt it, but I'll do my work all the same. We came here to help Charles and help Charles with Charles. Ask around. See what people will tell you. I'll go to the cemetery and do the same. És kérdezzük a temetőbe. Be careful. Aye, you too. Nekem az érzésem, hogy meg fog dögleni. Dóval. Akkor let's go temető. Csak az egy kérdésem van. Nem tudják, hogy... Uaj! Get out of my way. Jó van, na. Anyádat. Jönsös, a dokkok zárt oldalon szabott a tűz, Bostonban, Albarban, Szemben, stb. Irányulók kereskednek. Hányítják, hogy a szabotőrt el nem kapja. Szabotőr is van, nagyon jó. Őszinte Paris boltja. Kikötés. Nézzük meg előbb ezt a boltot. Be warned. I need but cry out, and help shall come in an instant. Calm you, sir. Antea Duarte, Minister Davenport's banisher. Szeműzője. Oh, of course. I'm so sorry. Poor Reverend Davenport. His death has shaken us all. Welcome to New Eden. I'm afraid you find us at our worst. Hát igen. We're banishers. There's nowhere else we'd rather be. And you are? I, madam, am Squire Sincere Paris, travelling merchant, stuck in this cursed place and eager to be somewhere else. Tell me about the curse, if you will. I'll tell you this. Those who dare defy the curse are brave indeed, and I fear, foolish. Ahhoz képest, hogy tegnap jelent meg a játék, és Dipről a 10 percet megcsinálták a fordítást, szerintem egész jó lett. A banisher must have charms, trinkets, I mean, of protection. If you have a surplus, I'd happily relieve you of your burden.
What I need right now is information about the curse. What have you seen that might help me with my work? I've seen famine, madness, the shadow of early death, weather too. So much weather. I mean, I've seen it all before, but never all at once. Here, it's everything, everywhere, and all at the same time. Minden egyszerre. Folks stay indoors, waiting to be told what to do. Waiting to die, really. Ghosts in the making, all of them. Vannak rossz számai? The nightmares. Do you get them too? Of course I do. Not everyone will admit it, but we all have bad dreams. Of what do you dream? I dream someone watches me sleep. I sometimes fancy she's present when I'm awake. She never speaks, nor moves. She seems to wish me no harm. She just stands there, watching me, waiting, taking my measure. Does she manifest at a particular hour? If she does, I have no way of knowing it, unable as we are in this interminable grey to tell day from night. Well, there you are. Information on the curse, as per your request. I won't even charge you for it. Nagyon kedves tőled. You're leaving town? As soon as possible. Did you arrive by sea? A ship lies at anchor in the bay. Perhaps a captain would take me and my wares to safety. The crew refused to dock, and I suspect they'll leave on the next available tide. We rode ourselves ashore. Might I ask where you abandoned this rowboat of yours? Along the coast, by a path remarkable for its angry specters and bloody corpses. If you wish to make the sailing, I hope your wares can swim. Na mutasd vidva. Care to trade? Most of my goods are already packed, but I never refuse. Az igazi kereskedő sose utasít vissza egy üzletet. Minden. Vásárolás, bőrdarab, szőrme, vászon. Tudok eladni. Lila játszint, vadcseresznye, bőr, patagomba, ezüstszürke és kék színű. Tehát a Dark Woods régióban vagy nem esett a kereskedőknél. Dark Woods régióban találok majd mindent. Pénzre szerintem nincs szükségem. Vegyünk olyat, ami nincs. Ki tudja, milyen varázslatokhoz kell. I bid you good day, Squire Paris, and thank you for your time. A pleasure, Mistress Duarte. Do be careful. Ilyen udvariasak lettünk itt a végére. Igen, itt van a temető, köszönjük, ezt el tudtuk olvasni. Nem értem, hogy miért lett a táblára rázó, de... A wisp, so close to town. Vannak következő. Kormányzó bezárta a temetőt. Hát rajtam nem fogó ki. A csodakardom mindent kinyit. Where are you leading me? Hogy te... Jaj, nem jó. Nem jó. Miért nem? Miért nem térsz ki? Ja, rossz gombot nyomok. Ha tudod blokkolni is.
Aha, van fűzetem is, nagyon jó, nem is tudtam róla. Loot is van, hát ez nagyon csodálatos. Most of these people died fighting. Someone didn't want them here. Ja. Patkányok is vannak, nagyon csodálatos. Megnyomtam a shiftet, hogy térjek ki, mint az állat. Betegedés Banisherként olyan helyen vagy. Aha. Tehát ez a Banisher gyűrű. Ilyeneket tud. Meg ott fönt is jelzi, hogy itt vizsgálódni kell. I've seen more graves here than I've met settlers. Many dead in more recent years. Villog valami. Értem, hogy oda kell menni. Szia fa. Bomba. Itt nem villog a gyűrű. Nem, akkor nem jó irányba megyünk, de azért körülnézek. És megvan Davenport sírja. Hát jó van, akkor. Why didn't you wait for us, old friend? De I swear I'll türelmetlen. make it up to you. Okay. Nem tudok tovább menni. Nagyon jó. Vissza tudok menni? Vissza. Nagyon jó. Ügyes vagy. Viszont való itt vörös lett a gyűrű. Vannak még fenn dolgok. Ez mi? Pirit. Bolondok aranya, nagyon jó. Nem tudok átmenni? Körbe kell menni? Oké. Tehát valahol a temetőben halt meg Charles, azaz Károlyunk. A memory lingers here. I might be able to reveal it. Rituálé végrehajtása. Rituálék. A banolók. Kire jobb. Rituálékat végrehajtani, az természetesen. A memóriák feltárása, az következőt kell életei. Harkening rituálé. Ha? Mixing pyrite with those plants I found should work. Ja, hogy pont megláttam azokat, amire szükség van. De ez kurva jó. Each stain hides a story. In the name of the Lord, I command you. Be gone from this place! You do not command me, clergyman. Who are you, ghost? Unveil yourself! Well, since you ask so politely... Ja, ez nagyon jó fehér ruhás nő, fekete ruhás nő ezek ilyen. I am everything you've ever feared. Milyen unatkozva áll itt. Be gone! You have no shell, no ties, no purpose. No,
but neither do you. Nem kéne felvennem azt a könyvet? Damn it. That thing he faced. What was it? Nem tudom. Vegyük fel előbb a könyvet. Károly bibliája, amely félig általában találtak a teremtős. Ezt a nyakkendőt Károly szellemének eszenciájával öntötték le. Mit jelent ez a mondat? Az Ante által végrehajtott lezárás után szellem és a világ közötti kötelék vége megszakadt. Hogy tetszik egyébként, srácok, a játék eddig? Mi a véleményetek? With it, I can make him manifest. Back to his grave, then. Igen? Készen vagyunk Károly megidézésére? Aha. Kész a nyomozás. De tovább lehet menni. És van pirit. Ó, mennyi pirit. Úgy látom, ezek a gyenge szellemek, de attól tartok, hogy keményebb lesz a harc. Érdekes a világ? Szerintem is érdekes, hogy nem tudom hová tenni. De egyre jobban tetszik. Van egy hangulata. Nem? De lehet itt meg. Mentem föl, jó, akkor ez meg volt, akkor mentünk vissza. Hoppá, space akarok ugrani. Várj. Valamit nekem meg kell találnom. Várj, el kell menni a sírjához, gondolom. Veszek ki rituálét. A szellemes... Felfedni kell, szerintem a Maka manifest kell. Now is a good time for we old friends to talk. Jó választatot választottam. Bocsánat, rituálét választottam. Come too far, Red and I, not to see you one last time. Your pupil has become the master. If we fight, I'll beat you. És ők a zombikért oda. Ez a misztikus, tehát a misztikum a játékban eddig tetszik. Az elején egy kicsit olyan cringe volt, de eddig a rituálék, ezek a szellemek még olyan kis... Come on, Charles. Join me now. Neki durva, nem is egy gyűrűje van. I know you're here. Nagyon szép a játék. I know you're here. Hello, Charles! Károly! Ghost. I only wish to talk. Esther worries. Until here, at last. Oh, poor Esther. I'm so sorry, my friend. So sorry for us all. What happened? What
what's going on here? Sad to say, dear friend, I made a mistake, and it cost me my life. Is Red with you? There is no time to waste. No time to waste. Mit tudnak az átokról? Ez kurvára érdekel. Before you died, you investigated the curse. What did you learn? That our enemy is deceptive and merciless. That we should not underestimate its power. We? I am dead, dearest Antea, but I am a banisher yet. I may still teach you. If I allow you, which I do not. Antea, do not repeat my mistakes. If a nightmare curses New Eden, you need all the help you can get. Its presence felt strongest in the meeting house. Perhaps the light of God there forced it to fight its ground. I had the building closed. The worst of the malevolence is contained, but it won't stay locked up for long. Miért ne várnánk a segítséget, hogy kezdődött ez az átok? Nem tudom, vissza tudok térni a beszédhez. How did this nightmare kill you? I believed that I could come to the cemetery and make it manifest. To my initial delight, it worked. I now suspect it came by choice. It seemed amused. As if it were a pleasant game to weigh my measure as a man. How does its malevolence manifest? It poisons minds and sickens bodies. It draws specters to it and sours the weather. It delivers nightmares to one's sleep. For a time, screams tore through the night as folk awoke in terror. When it appeared to me, I did not see its true face, but I heard a woman. She was love. I felt her gaze. My heart froze. I died. The spirit is vengeance pure. The ghost of one who was terribly wronged. I've heard your warning. You can go. No, I must remain. Esther needs my protection. My flock needs me too. You know how this works. You know I won't allow that. I am still myself, Antea. With time, I'll grow stronger. I can help you. The longer you haunt Esther, the hungrier you'll be. You know this. This is different. I'm the Reverend Charles Davenport, your friend and mentor. You know me. You know I am a good man. I knew you. You were a good man. Now you are a ghost, and I cannot let that stand. But I swear it, the nightmare will end, and Red and I shall do the end. Charles Davenport was a good man and a fine mentor. And you a fine student, though you took a hard line. I never could unpick that from your character. Has life tempered you since? Life has tempered my steel. Death and the manner of it has made you the very thing you once opposed. Goodbye, Charles. Yeah, Károly. Peace on your soul. Remembrance on your soul. Wait. Wait for what? We're banishers. Death to the dead. Oh Lord, please don't ask me to do that. Esther, my good wife, and the very best. I miss you so. Oh dear Lord, Charles, why are you here? Why have you come back? You must leave, please. I must stay. I must protect you. The thing in the meeting house feeds on our torment. I should have known better. Hát ez jobb, mint a legtöbb Valentin napi sztori. Nagyon szép. Give Charlie the ascent he deserves.
Hát akkor emelkedj. Charles Davenport, you have no reason to stay. Go. Az milyen érdekes, hogy In peace. könnyebb lett volna beniselnie, mint megadni neki a megkönnyebbülést. Legyen számodra könnyű a föld, Károly. Pápá. Ó, ez nekem nagyon tetszik. I'll walk Esther home. I'll do it. The women can talk. Then all the way to the schoolhouse and make the bed. Iskolába? Charles is at rest now. And Tia, she gave him the care he needed. Szükséges gondoskodást. Megsemmisítette. Maradjunk ebben a szellemét. Antea. Szimpatikus a csaj eddig. Hát ez elég depressziós volt. Kísérjük haza Esztert. És olyan érzésem itt. Figyelj, ezzel úgy menjünk, ha loot van, akkor azt fölveszem. I don't know. I miss the warmth Ez a of his blokk? hands. Yeah. Nagy His calm támadás. presence Kis in our house. támadás. If I close my eyes, I can picture him. He's in a place where sunlight chases the snow away. It is warm and there is fresh milk. The sheets are cleaned and pressed and folded. Nothing can ever be the matter. You're right. He's at peace. And you deserve to rest. Te is megérdemeled. Téli száműzlet. Most futunk? Még kezdtünk el futni. Ja, közfutó. Jaj, pedig már van kényelmesen elfeküdtem. Figyelj, most nincs. Várjál, van vizem. Mindjárt idehozom. Jó, francba akadtam bele. Ja. Greenbe. Yeah. Akkor voodoo ezt rád fogyasztom. Köszönöm szépen a figyelmességedet. Eszter meg elfutott a picsába. Eszter! Ne vessze! Ja, itt vagy jóva. Azok is értük. Sorry. I'll miss him dearly. Tomorrow we'll continue investigating. Persze, vodka. Good night, Esther. I'm glad you are here. Both of you. We need you. You should get some sleep. You'll need it. Csatlakozz redhez az iskolába. Akkor csatlakozunk redhez az iskolába. Mennyi ajtó van ennek a háznak, te jó ég? Oké, ugrálni nem lehet. Van valami? Nem látom. Jó, menjünk a suliba. Az a biztos. Red, te egy erős férfi vagy, én csak egy kicsi nő. Viccelek, nem gondolom így. Visszatértem közben, megvan már a szellem? Meg is adtuk neki a... Hoppá! Van valami. A város megtelt bűnösökkel, a pokolba a gonosz imádókkal, akik az ördög munkáját végzik. Oké. El kellett volna küldenünk őket. Isten figyel minket itt, ahogy önként áruló hazugokkal élünk együtt. Ezek a kántáló démonok, a magamfajták nem kapják el. A magamfajtákat nem kapják el, de a gyengelméjüket megronthatják. A buzgóság és az imádság áldja meg lelkünket ezekben a megpróbáltatások idején. Ó, de szomorú. Puritans and their sermons. Hülye puritánok, puritán hülyék.
Bakker uram, ott van a kísértetek anyénál. Hájé! Tudod, vendégek vagyunk, de hadd lopjak már. Imádok lopni ilyen helyeken. Ez kényelmes pihenés lesz. Lerakjuk a szuperkardokat. Egyébként közel volt a ganyéhoz a szellem. Elmentünk, el kellett menni, de volt a ganyi. We did the right thing. Charles was our friend. Azt mondják, akkor biztos jó dolog, nyugodtan folytasd. I love you, Red McGrath. Aww. But when it comes to ghosts, your heart makes you reckless. It's dangerous. Were you really about to banish Charles? That wasn't Charles. That was the ghost of Charles. Charles Davenport. Our oldest friend, the man who brought us together. Our friend is dead. His ghost was a danger to his wife. Walk the walk. Talk the talk, but not walk the walk. Bitch. Make no mistake. They steal life's essence from the living. Ah, igen, ezeket. They don't always do it out of malice. Give them that. Mi a tiltók? Harmadik fordítás. Voltunk száműzők, voltunk banolók, most tiltók. We are banishers. We end suffering for those who live. We bring closure to those who don't. A ghost may suffer too. A sin puts a gentler end to it. But not a safe one. Better to banish and be sure. Would you banish me? If it came to it? You'll not escape me so easy. You I would bring back from the dead. That's not funny. I'd fill you with fresh essence. I'd give you so much essence you'd return bloated with life. Steal essence from the living to feed my ghost. You wouldn't. You're a scruffy-headed lout, Red McGrath, and I will never let you go. Over my dead body, mister. I was meant to be the soft-hearted one. You are. Do you think Charles was right? This thing in the meeting house could be what did he call it? A nightmare? I really hope not. Such entities are legendary ghosts, even for banishers. Most már banisherek vagyunk újból, nem tiltók, meg száműzők. We'll see tomorrow. Now, to sleep. This was a dreadful day. Dreadful day. Hát igen, nem a legjobb nap, amikor a jó barátotok meg pufftul, és ki kell banisólni, vagy felemelkedést adni neki. Szegény Charles. Poor Esther. Ja, az a jó. Poor Esther. Esther. Ó, regglit álmodó templom, igen. A kurva életbe. Ez mi az Isten volt? Antea. She took her firebane. Tudtok fegyverét. I'm the reckless one. Jó, akkor most legyünk pasiba. Halál a halottakra. Küldetés megkezdődött. Halál a halottakra. Ez legyen a jelszavunk mától. Minden halottra halál. De nőkre kétszer is. Viccelek. Nem vagy benne biztos, hogy ez egészséges, amit itt látunk. Tehát ott teli hód lent a földön, zöld izé, meg füst, meg minden. Jó. Let's go. Ahol futok. Patkány. Nem tudom, nem érdekel.
would you go up there alone? Open. There. Hoppá, ilyet tudok? Jaj, mi a fasz történik? I suppose you spectres have seen Antea, have you? Hát előbb kérdez, utána gyilkold meg. You're the boss and all, but you could have included me. Mi ez? Alfavándor. Alfabár megöli alfavándor. Egy alfa lehet. Én vagyok, nem te. Anyádat. Alfabár nyert? Én nem túl bonyolultak a harcok. Jaj, megzavartad az istenséget. Asztrolós vagy szellemírtó, ne a teli oldal foglalkozz, de én foglalkozok vele, jósolok belőle, nagyon hosszú dolgok fognak itt történni. Blind, all blind. Red, can't you see? We never stood a chance. Antea, you hurt? Where are you? I'm here, my love. What happened? Ki lesz először? Megvakult. I'm here, my love. How mundane. Show yourself. God came to the man in a dream and said, "Behold, thou art dead." But the man had done nothing wrong and said, Lord, wilt thou also slay the righteous? What? Mi az az érzésem, hogy csaj meghalt? Szép van, baszod! "Will you slay the righteous?" A rémálom. I bring you aid. There is no aid. There is only dereliction. Where's Antea? What have you done with her? Hell's balls. Lady, if you hurt her... You cling to love, the fool to the last. There is no love. There is only defilement. Mi a fasz történik? Au, az biztos fájt. Már boss fight. Ne. Lesz neked. Leszek, hogy space-ekkel. Azt a kurva. Ez fight? Aha, persze, legyetek még sokan.
fog halni. A utam véget ért. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. A faszomat. Jaj. Elkódtam. Viszont én azt mondom, hogy szerintem mára ennyi elég volt. Mindjárt keresek valakit, akit be tudok raidelni. Kis türelmeteket kérem. Holnap találkozunk LMV-kkel és Hellblade-en. Ami fontos, hogy ugye, nézem, ki tudok raidelni, vagy ha tudtok valakit, hogy streamel, akkor mondjátok, légy szíves. Csatorna raidelés. Megvan. Én kicsit Apple-höz, almához. Üdvözöljétek nagy szeretettel, maradjatok kérlek a raidre, mert decemberben elindul elindul már a pontrendszer, gyűjtsétek a pontokat, és december környékén elindulnak a beválthatóság, nem sokkal előbb elindulnak, de decemberben lesz a nyereményjáték, hogyha aki a legjobb klippet csinálja, amit a legtöbben megnéznek, lájkolnak, jelzik, ő fog kapni egy 50 eurós Steam ajándékkártyát, meg valaki egy random 20-ast, illetve a pontok beválthatóak lesznek Steam ajándékkártyákra, lesz 100 eurós, 20 eurós, 50 eurós, ezeket majd látni fogjátok. Úgyhogy elindult a raid. Hello, hello! Sziasztok! Találkozunk holnap!